ez a tétje, hogy megmaradhat-e Európa kereszténynek, vagy pedig egészen más fog ránk köszönteni. Többek között erről is beszélt Németh Szilárd, a Honvédelmi Minisztérium államtitkára Nagymányokon. Az előadás témája a közelgő európai parlamenti választások voltak. Németh Szilárd azt mondta, fontos, hogy olyan képviselőket válasszanak, akik Magyarország brüsszeli képviseletét ellátják. A kérdés az, hogy megőrizhetjük-e a szabad nemzetek Európáját, megőrizhetjük-e az európai polgárok közösségét, vagy pedig bevándorló kontinensé válik Európa. Ez egy óriási tét. Németh Szilárd beszédében kiemelte, a közelgő választásoknak nagy tétje van. Ezt Potápi Árpád János, a nemzetpolitikáért felelős államtitkár is megerősítette, aki elmondta, ez a választás évtizedekre meghatározza majd Európa jövőjét. Arról döntünk elsősorban, hogy Európának milyen jövőt szánunk. És hogyha ezt tovább gondoljuk, akkor azt nyugodtan megállapíthatjuk, hogy ez a választás évtizedekre meg fogja határozni Magyarországnak, Közép-Európának, egész Európának a sorsát. A választásokat 5 évente tartják az Európai Unió tagállamaiban. Magyarországon május 26-án választhatnak az állampolgárok, hogy melyik párt küldöttjeit szeretnék látni az Európai Parlamentben.